Vasalbert a bujdosó imája. Uram, ki fönn az égben lakozol a fényességben, gyújts föl szent tüzedet az emberek szívében, az emberek agyára árazd el bölcsességet, értsék meg valahára, mi végből van az élet. Parasznyi kis idő csak, mely ajtódik vezet, de előre csak a jó visz, a gonosz visszavet. Legyen megint az ember képedre alkotott, utálja meg már egyszer, mit maga alkotott. Romlandó kincsekért ne törje magát senki, igyekezzék helyettök jobb kincseket szerezni. Jó tettek nyugalmát, derült és békességet, itt el nem fúj az orkán, s rontó tűz meg nem éget. Gőgből és gyűlöletből mindent, mit föltalált. Vedd ki, uram, kezéből a keserű pohárt, rémséget éjszakáját, áltsad föl virradatra, az emberi világot szebbre és igazabbra. Hogy törvények közt első, a szeretet legyen. Üljön jó indulat a kormányszékeken, az igazság előtt hajoljon meg a fegyver, és élhessen szabadon, e földön minden ember. És legyen egy akol, és egy legyen a pásztor, növei pásztor botott virágzó rózsapából. S ha mindezeket szépen elrendezted ekképpen, a népek közt, uram, nekem is van egy népem. Ha érdemét kegyednek a szenvedéssel méred, úgy egynek sincs ennyi szent jussa, mint e népnek. Mások bűnéért is őt verte ostorod, sok súlyos nagy keresztet szó nélkül hordozott. Legjobb fiait vitte mindig Golgotára, s jó tettének soha, csak bűnének volt ára. Uram, adj békességet a Kárpátok között, sehol még földet annyi könny és vér nem öntözött, sehol még annyi színes, nagy álom nem fakadt, s árvábbak profétáid sehol se voltanak, sehol annyi virág, sehol annyi bánat. Szeresd jobban, uram, az én szegény hazámat, bár megtagadta tőlem a békét s kenyeret, engem sújtasz, uram, amikor őt vered, mert népem, fajtám, vérem, fájdalma benne még. Szánd meg, uram Isten, Attila nemzetét, adj békés adatás sok vérvetés után, nyugodjék meg kezed gondverte homlokán. S ha áldásod a földön elér kicsint s nagyot, juss a keszedbe én is, ki bujdosó vagyok. A Kárpátok alatt, ahol apáim éltek, rendelj ki nekem is egy csendes menedéket. Akkora legyen csak, hogy elférjek én s a béke. Nézzen az ablakon patakra, fára, rétre, kenyér mellé naponta, jusson egy szál virág, s láthasson, amint téged dicsér egy új világ. Uram, ki fönn az égben lakozol a fényességben, hallgass meg kegyesen, hallgass meg könyörgésen.